Együgyű Csizmadia nincs oda doktor. Volt egyszer egy együgyű szegény Csizmadia. Szegény feje erősen habókás volt, de azért jó mesterember volt. Egyszer a felesége nagyon beteg lett, a feje fájt. Próbálta Csizmadia ott a falon mindenféle ráolvasást, de a felesége csak nem gyógyult meg. Abban az időben vidéken még nem ilyen voltak doktorok. Az együgyű Csizmadia csak hallomásból tudta, hogy van doktor is valahol a fővárosban, mégpedig olyan doktor, aki mindent meg tud gyógyítani. Elment hát a fővárosba, elment ahhoz a doktorhoz, mégpedig ő egyedül nem vitte a feleségét. Azt sem tudta, hogy az orvos megvizsgálja a beteget. A doktornál sokan voltak, a váróteremben kellett állni sokat. Mikor a Csizmadiára került a sor, az a maga együgyűségében kucsmában akar bemenni a doktor elé, mert azt sem tudta, hogy levegye a kucsmáját. Az ajtóban álló ember csak az utolsó pillanatban vette észre, hogy valaki kucsmában akar a doktor elé állni, ezért nagy hirtelen az együgyű Csizmadia fejéhez kapott, de úgy, hogy véletlenül akkorát ütött a Csizmadia fejére, hogy annak leperdült a kucsmája. Így jutott be az együgyű Csizmadia az orvoshoz. Azt hitte, ez a szokás itt. Kérdi tőle a doktor: mi a baj? Doktor úr, az a baj, hogy a feleségem nagyon beteg, gyógyítsa meg. Hogy egy recept? A felesége beteg. Akkor miért jött ide? Mert beteg, nehezen jár. És maga jött el helyette, miért? Mert én jól tudok járni, mondta a Csizmadia. Adja csak ide nekem a receptjét. A doktor azonban így nem akart receptet adni. Elküldte az együgyű Csizmadiát. Az együgyű Csizmadia közben jól körülnézett, hogy miért is doktor ez a doktor, és mi az az egész doktorság. Látta, hogy a doktor fogasán van egy magas, hegyes kalap. A szobában meg sok a könyv, sok papír van az asztalon. Egy embere meg az ajtóban áll, csupán azért, hogy aki levegy, annak üssen egyet a fejére, így hitte, mert hát ő kapott egyet. Ezt mind jól megérezte magának. Kívülről is megmérte a doktorházát, a kapu mellett tábla, rajta a doktor neve, meg deák nyelven valami, amiről csak gondolni lehet, azt jelenti, hogy ez az orvos mindent meg tud gyógyítani. Ahogy így áll, jön ki a doktortól egy ember, kezében egy papír, a recept. Megkérdi az együgyű Csizmadia az embert, mit fizetett érte. 5 forintot. Ne annál egy 2 alatt. Ezt nem lehet eladni, mondja az ember. Akkor mutassa. Megmutatja az ember a cédulát, rajta csupa ákombákom. Fog egy darab papírost a Csizmadia, rárajzolja, hogy recept, és rámásolja azt az ákombákomot, ahogy tudta. Aztán elment a patikába kiváltani az orvosságot. A patikus nem tudta elolvasni a írkafirkát, de volt neki egy üveg ecetes vize, az olyan olvashatatlan receptekre abból szokott mérni. Mikor a Csizmadia hazajött, adott a feleségének az orvosságból. Az meg is gyógyult attól már másnapra. No, mondja a feleségének az együgyű Csizmadia, látod, használt az orvosság. Tudod, mi az ára egy ilyen receptnek? 5 forint. Nálunk úgy sincs doktor. Én jól megnéztem, mi az a doktorság. Jó foglalkozásod. Jobban evesz, mint a Csizmadia-ság. Tudd meg, hogy én is doktor leszek. A feleség eszesebb volt valamivel az együgyű Csizmadiánál, összeszedte az emberét nagy mérgesen. Te lennél doktor, még írni se tudsz. El tudod gondolni, mennyit tanulhatnak azok a doktorok, amíg doktorok lesznek. Hajjaj! De a Csizmadia azt felelte, hogy az is csak mesterség, és mivel pedig ő jó mesterember, alaposan jó megnézte, és így jó is tudja, mi az orvosi mesterség. És már is azon törte a fejét, mit csináljon, hogy elég pénze legyen az orvosi mesterség megkezdéséhez. Mert ha pénze lenne, a pénzzel a városban kibérelne egy házat, megvenni azt az orvosnál látott hegyes kalapot, venne receptnek való cédulákat, meg ceruzát, meg asztalt, könyvet, széket, mindent, ami kell. De hogyan szerezzen pénzt? Neki fogott, csinált egy pár csizmát. Összeszedte minden tudását, úgyhogy nagyon szép csizmát csinált. Betette a csizmát a tarisznyába, a tarisznyát a vállára vetette, és elindult egyenest a királyhoz. Gondolta, ha a csizmát fölkínálja a királynak, a király majd jól megfizeti az ajándékot. Mikor a palota elé a kapuhoz ért, hát a kapus nem engedte be, hanem megkérdezte, hogy mit visz, mit akar a királynál. Az együgyű Csizmadia megmondta, hogy ő ez meg az a Csizmadia, ekkor csinált egy pár gyönyörű csizmát ajándékba a királynak. Jutalmat remél érte.
No, azt mondja a kapus, beengedlek, de csak úgy, ha az ajándéknak a felét nekem adod. A Csizmadia mit tehetett, a kapusnak ígérte az ajándéknak a felét. Mikor odajött a király ajtajához, ott meg egy másik ajtónáló tartotta fel. Azt se akarta beengedni. De amikor kitudta, hogy mit is akar azzal a csizmával, megszelidült, azt mondta, beengedlek, ha az ajándék felét nekem adod. Szegény együgyű Csizmadia mit tehetett, odaígérte a második felét is az ajándéknak. Erre bement az ajtós, bejelentette, hogy egy szegény Csizmadia szeretne a királlyal beszélni. Aztán kinyitották előtte az ajtót, beléphetett. Mit akarsz velem, te szegény ember? Kérdezte a király. Elővette a Csizmadia a csizmát, és azt mondta, felséges uram, egy pár csizmát hoztam magának ajándékba. Elvette a király a csizmát, azt felpróbálta. Mindjárt nagyon megszerette, olyan szép volt, úgy illett rá. Azt mondta, ez csizma, megérez nekem egy szál aranyat is. Mindjárt kimegyítem. De a Csizmadia azt mondja a királynak, felséges uram, nem kell nekem a szál arany, hanem méressen ki nekem inkább 100 szál veszőt a hátamra.